Sziasztok! A múltkori videómban a karrier, emberi kapcsolatok területet mutattam be az otthonomban, ahogy ígértem, most a szerelem-házasság területét mutatom be. A szerelem-házasság területét, illetve a gazdagság-siker területét még azok is ismerik, akik egyébként nincsenek oda a feng shuiért. Ez a terület, erre a területre nem csak azoknak érdemes odafigyelni, akik szerelmesek, akik szerelemre vágynak, hanem azok is, akik önbizalomhiányban szenvednek, hiszen akik nincs rendben önmagával, aki nem szereti önmagát, az biztos, hogy párkapcsolatában sem olyan kapcsolatot fog elérni, amilyet szeretne. Nálam ez a terület a nappali egy részére, az irodára, ami itt van hátul, illetve a mögötte levő gyerekszobára esik. A nappali az egy férfi terület, megmutatja, hogy mennyire képes felvállalni a férfi a felelősséget családjáért, mennyire érzi magát otthon férfinek. Erről árulkodnak a bútorok, a falus padlóburkolatok, az ott elhelyezett dekoráció. Most képzeljétek el, hogy mennyire van rendben az a férfi önmagával, akinek nappalia tele van gyermekjátékokkal, el van árasztva gyermekfotóval, nőies dekoráció jellemzi. Mi nők olyan férfire vágyunk, akik határozottak, akire fel lehet nézni. Nézzetek szét nappalitokban. Olyan férfit tükröz, akit igazából elképzeltetek magatoknak. A szerelem-házasság területnek az eleme az földelem. A földelemet a tűz és a földelemek táplálják, energetizálják, tehát sárgák, barnák, vörösek. A szerelem-házasság területét konkrétan még a rózsaszínek és fehérek is energetizálják. Látható, hogy a nappali kanapé ülőgarnitúrám az egy vöröses, narancsos terrakotta színű, látható itt a sárga falburkolat, falfestés. A sárga azon túl, hogy a legoptimistább szín, vidámságra hangol, illetve nappaliban különösen ajánlott, hiszen a kommunikációt segítheti. Gyerekszoba esetében mindjárt mutatom a gyerekszobát is. A gyerekszobában a föld és tűzelemen kívül, ez még itt az alkotókészség gyerekterülete, itt látható a szerelem-házasság terület, látható, hogy itt még zöldek is találhatók. Én az otthonomat nem az iránytű módszer szerint értékeltem ki, hanem repülőcsillag módszer szerint. Módszer szerint ebben a gyerekszobában, konkrétan ebben a gyerekszobában a tűz- és földelemek mellett a fém elemek is energetizálják a helyiséget. Természetesen a zöldeket el kell majd innen távolítanom, ez a jövőbeli feladatom lesz. Most ennyi fért ebbe a videóba, köszönöm, hogy velem tartottatok, legközelebb a család és egészség területet mutatom be. Sziasztok!